És többen jönnek előre az akciókkal. Karán óriási hibája. Radó még mindig Halmosi elviszi az embert, és megszerzi a vezetést a hazai együttes. Ezt nagyszerűen csinálták, és a végén az a Gyurián lövi a gólt, aki a szünetben állt be. Simon Ádám be tud fordulni a labdával, Radó, gól! 1-0-ra vezet a szombathelyi Haladás. Teszem hozzá, meglátásom szerint teljesen megérdemelten. Radó a gólszerző, többször ott mozgott már a gólszerzés határán. Most eljutott hozzá a labda, és befejezte az akciót. A 26. percben tehát Pápa Haladás 0-1. Fehér megint jön vissza a labda, Repka tolja tovább, Nagy Gábor. És vezet a Haladás! Radó a gólszerző. Oda szorult a kapuja elé az Újpest, és gólt kapott végül. Ezekben a másodpercekben volt nyomás a vendégcsapaton, és Radó egy nagyszerű labdát kapott, amit kiválóan vett át, úgyhogy távol tartotta a védőt, és a labda átvétel utáni második mozdulat. Hajduk, és megadja a játékvezető. Hát ez egy igen érdekes gól volt, meg Hajduk tolta el magától azt a játékost, aki ott volt közvetlenül mellette, de hogy miért nem a labdával foglalkozott a Puskás Akadémia kapusa, ez egy hatalmas rejt. Itt van nagy labdája, Németh Mário és Fábio, Németh visszafejeli, Radó egy lövőcselt bemutat, még egyet tol rajta, és az is igaz, hogy hozzáért ott. Tán, ha minden igaz, akkor Mon is ezzel próbálkozik. Ez most a divat Szombathelyen, de Halmosi ebből tud meglódulni. Radó zicserben, és felszedik előle, de még ott az üres kapu. Halmosi vissza, gól! Repka Ádám, sakmatra játszották a szombathelyiek, pedig már úgy tűnt, hogy nem lesz az egészből semmi. Megszerzi a vezetést a hazai csapat. És indít, nincsen les. Radó középen, Repka. Radó a labdával nem tudja áttenni, visszapattan hozzá, most igen, gól! A Repka második gólját is megszerzi, és 2-0-ra vezet a Haladás. Megint önzetlenek voltak a szombathelyiek. Repka. Velicki állandósul a Haladás mezőnyfölénye. Fehér, újabb centerezés, és ez már bent van! A gólszerző pedig Radó András, vezet a Haladás. Megint a hajrában tört meg a Mezőkövesd együttese, Radó pedig megszerzi 14. Rádos elindul, aztán megtorpan és egyenlít a Haladás. A mérkőzés 32. percében a 7. szögletből megvan a vendégek első egyenlítő találata. 1-1, Artner Tamás öröme. És a vendégszurkolók öröme. Nem lehet azt mondani, hogy érdemtelenül. A Pécs 1-0 arányban Radónak volt egy nagy egyenlítési lehetősége, de kimaradt. Itt pedig egy remek fejes, és ott az egyenlítés is. Dvorsák a szerzője. A második szombathelyi szöglet gólt eredményezett. Kitűnően emelkedett Dvorsák a magasban, remekül csúsztatott bele, és hiába vetődött, Götze Gergő nem tudta kikapni a jobb sarokba tartó fejest. Hihetetlen magasra emelkedett Dvorsák.